Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést csinálunk. Ahogy szoktam, akik együtt élnek, páros, ők, akik nem élnek együtt, páros, viszont a középső személy az mind a két párban ugyanaz, tehát ettől hármas kapcsolati, hogy három különböző személy van benne. Persze lehet, hogy ez 4-es vagy 5-ös kapcsolódás, teljesen mindegy. A lényeg az, hogy most azt a három személyt nézzük, akiknél van egy közös, aki lehet férfi, lehet nő, ahogy az a helyzetedre illik, és akkor kezdjük ott, hogy mi a helyzet annál a párnál, mi a kapcsolatuk jelenlegi állapota, mit tudhatunk meg arról, akik együtt élnek, ott mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról. Most kettőt kérek a női fél részéről, és kettőt a férfi részéről. Úgy tűnik, hogy abban a kapcsolatban elég sok a bizonytalanság. A nő rész az bizonytalan, hogy most van-e a férfinak valakie, vagy nincsen, találkozik-e, vagy nem találkozik. Teljesen nem tudja, hogy most mi a helyzet. Úgy látom, hogy elég sokat is aggódik emiatt, de megkérdezzük, hogy milyen bővebb információt kapunk erről. Tehát a bíróra kérnék szépen, mi ez a bizonytalanság benne. És a látogatásra is kérek. Valószínűleg azért annyira bizonytalan, mert próbál ő erről beszélni, kommunikálni, de nem igazán jár sikerrel. Próbál ő ebben puhatolózni, de nem tudja, nem jut semmilyen konkrét eredményre. És igazából ezt nem is hiszi el, hogy az, amit ő hall, vagy amit megtapasztal, vagy amilyen eredményre jut, abban az eredményben is bizonytalan. Tehát azt sem hiszi el, amit mond neki esetleg a középső személy, vagy amit ő tapasztal. Tehát, hogy nem tapasztal például semmit, akkor azt sem hiszi el, hanem abban is kételkedik. A középső személy részéről viszont kijött egy olyan, hogy ő maga is félelmek, őt magát is félelmek gyötrik, és megkérdezzük, hogy miért vannak benne ezek a félelmek. Talán ez a puhatolózás, amit a másik, a társa okoz, vagy miért van itt ez a szerencsétlenség? Mit tudhatunk meg erről? És a féltékenységre is kérek. Úgy tűnik, hogy nehezére esik neki hazudni, vagy pedig ez a puhatolózás a másik oldalról, ez állandó hazugságra készteti, és igazából ezt ő sem örül ennek, hogy ő nem tudja megmondani az igazat, vagy ha megmondja az igazat, azt sem hiszik el, hogy az igaz, és ezt ő nagyon rosszul viseli, nagyon rosszul éli meg. A félelmei pedig azok, hogy
hogy megszűnik tehát hogy felbomlik ez a kapcsolat. Ezzel kapcsolatosak a félelmei, hogy ez a meglévő, akivel együtt van most, ez a kapcsolat, ez felbomlik, és ebből ered az, hogy ő bizonytalan, ő is bizonytalan, és nem csak a párja. De akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban, ahol a középső személy nem él együtt a párjával, ott mi a helyzet? 2 kérek a középső személy részéről, és 2 a harmadik fél részéről. Jó, még látható. Úgy tűnik, hogy a középső személy itt ebben a kapcsolatban éli meg azt a békességet, azt a nyugalmat, amit otthon szeretne megélni, viszont otthon úgy látszik, hogy ez nem adatik meg neki, itt viszont igen. De akkor megnézzük, hogy mit tudhatunk meg erről bővebben, mi itt ez a ház, mi ez a békesség. És az örvendezésről. Egyes esetekben lehetséges az, hogy ezt a párját jól megvezeti ez a középső személy, méghozzá úgy, hogy nem teljesen úgy beszél az otthoni helyzetéről, ahogy az van. Lehetséges, hogy néha túl dramatizálja az otthoni helyzetet, túlzónak állítja be, más esetekben viszont elbagatelizálja, tehát inkább ilyen, nem kell azzal törődni, teljesen mindegy, hogy mi történik otthon, tehát hogy ilyen nem lekicsinylően beszél arról, hogy az otthoni problémák hogyan vannak, és tulajdonképpen csak élvezi ennek a kapcsolatnak az örömeit, az előnyét. Míg az itteni párja, az ő részéről ez a kapcsolat nagyon-nagyon szerencsés, ő úgy érzi, hogy ez egy nagyon jó a kettejük között, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a pénz, mit tudhatunk meg róla. És a szerencséről is kérnék szépen ahhoz is. Úgy gondolja, hogy vannak akadályok, de azok úgymond kötelező jellegű akadályok, ami ebben vagy a kettejük kapcsolatában vannak, de mégis azt gondolja, az a viszonyulása, hogy ez jó, hogy találkozott ezzel az emberrel, jó, hogy van ez a kapcsolat, valamilyen egyéb ok miatt, talán az, hogy jókat lehet vele beszélgetni, talán valamilyen más lehetőség az, amit ő jónak vél, de nem úgy látom, hogy érzelmi alapon, sokkal inkább valamiféle talán társaságot jelent, amiben egyébként magányos lenne, vagy olyan egyéb fizikai világhoz kapcsolódó előnyt, amit ő pozitívként él meg. De lehet, hogy csak éppen a testi kapcsolatuk az, amelyik örömmel tölti el, és ez így elég is neki. Na, akkor megnézzük, hogy hogyan gondolnak egymásra a párok, illetve a párok tagjai egy-egy viszonylatban, mit gondolnak egymásról, hogyan viszonyulnak egymáshoz. Először megint az együtt élő párt nézzük meg, ott is a nő részéről kérek először 2 lapot, hogyan viszonyul ő a középső személyhez, mit gondol róla, mit gondol az együtt élő társ a középső személyről.
Mit gondol az együtt élő társa középső személyről, és a középső személy a vele együtt élő társáról mit gondol? A társa azt gondolja, hogy máshol éli meg a vágyait, ez a középső személy, és mindig másra vágyik, mint amit otthon megkaphatna. És akkor megkérdezzük, hogy ez mit jelent a tolvaj, mit tudhatunk meg róla bővebben. Miért gondolja ezt, hogy másra vágyik, mint amit otthon kaphatna? Mert hogy már valószínűleg nem először fordul elő, hogy távolság, tehát hogy máshol keresi, és a vágyra is kérnék szépen. Úgy tűnik, hogy ennek a társnak feltűnt, hogy megváltozott a kommunikációja a középső személynek, megváltozott a hozzávaló viszonya. És ez most úgy gondolom, hogy ilyen nagyon apró dologban változott meg, de mégis amikor valakivel hosszú időn keresztül együtt élünk, főleg, hogyha az figyel is ránk, akkor feltűnik neki a legkisebb változás is. Egy olyan apró dolog is, hogy a fürdőben másként viselkedem például reggel. Kicsit gondosabban készülök össze reggel, akkor ez egy idő után, tehát ugye nem egy alkalom, hanem 2-3 alkalom is van ilyen, akkor ez már feltűnik. Persze, ha figyel ránk a társunk, de úgy tűnik, hogy ez a társ észrevett valamit, ha más nem a kommunikációjában, tehát lehet az, hogy erőteljesebben kommunikál, hamarabb felkapja a vizet, ebben is lehetséges, hogy valami változás volt, és talán ez volt, ami feltűnt neki, hogy változás van. És a középső személynél pedig úgy látom, hogy új dolgokon gondolkodik. Egyes esetekben, ha van, akkor a közös gyermekekre gondol sokat. Tehát itt azt érzékelem, hogy ahol ez aktuális, akkor a közös gyermek az vagy legalábbis a gyermek, akit így felelősséget érez iránta, arra gondol sokat, így a párjával kapcsolatban. És akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a gyermek, miért gondol rá. Hát lehetséges, hogy anyagilag el kell tartani ezt a gyermeket, még akkor is, hogyha ezt mondjuk ő nem szívesen teszi, mert ezzel az ő reményeit viszi el, az, hogy ő gondoskodik a gyermekről, és akkor a gondolatra is kérek még, hogy abból mit tudhatunk meg. Hát igen, szóval, hogy ezt ő úgy éli meg a társával való kapcsolatot, hogy nem a társára gondol, hanem a közös kötelességre, inkább így fogalmaznám meg, amitől ő megfosztva érzi magát bizonyos dolgoktól. Tehát lehet, hogy ő annak idején, amikor a közös gyermeket bevállalták, akkor semmi baja sem volt, és most már teherként érzi ezt az egészet, és nem azért, mert ő rossz ember. Nem feltétlenül kell az, hogy ő rossz ember legyen, hanem közben ő maga, vagy a párja, vagy a körülmények úgy változtak meg, hogy az nem az ő iránya. És akkor megnézzük azt, hogy a másik kapcsolatban mit gondol a középső személy az ottani párjával kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. 2 lapot kérek itt is.
és az ottani párja mit gondol róla, a középső szeméről. Hát a középső személy határozottan ezt a kapcsolatot egy ilyen titkos harmadik személyes kapcsolatnak gondolja. Nem azt látom belőle, hogy ő itten elköteleződés felé gondolkodna, de megkérdezzük, hogy akkor mit jelent itt, mit tudhatunk meg a látogatásról. És a tolvajról. Továbbra sem, tehát nem gondolom, hogy ő ebben a tehát ebben a kapcsolatban, amiben ő nem együttélésen van jelen, tehát ebben, ahol a harmadik fél van, ott harmadik feles kapcsolatnak gondolja egyértelműen, és nem úgy, hogy ez egy következő tartós kapcsolat lesz az életében, tehát nem azzal a gondolattal van felé a párja felé, tehát mindenképpen titkos kapcsolatként gondol rá. Megújulásra képes ez a kapcsolat, akár arról is lehet szó, hogy az sem okozna neki gondot, ha itt mondjuk gyerek lenne, de ez nem jelenteni azt, hogy ő ezt egy felvállalt együttélős kapcsolattá alakítaná, mondjuk a gyerek kedvéért. És ez nagyon érdekes, hogy szép lapok, ezek szépek, de ott vannak azok a lapok, amelyek hát megkeserítik a szép lapoknak a jelentését. És akkor megnézzük, hogy a harmadik fél, ő hűséges, így a középső személyhez úgy látszik, hogy ő másképp viszonyul ehhez a kapcsolathoz, és akkor lássuk, hogy az özvegyasszonyról mit tudhatunk meg. És a hűségről is, kérlek szépen. Hát a harmadik fél úgy gondolja, hogy ez egy értékes kapcsolat, remények vannak benne, úgy gondolja, hogy ők nagyon jól el tudnak lenni, nagyon kellemes nekik az együttlét. Ugyanakkor azt látom, hogy ő olyanban reménykedik, hogy ebből lesz valami több is, ebből a kapcsolatból, míg a középső személy részéről nem ugyanezek a remények látszanak, vagy gondolatok látszanak. Jó, megnézzük, hogy hogyan éreznek egymás iránt a párok, milyen érzések vannak bennük. Mert ugye láttuk, hogy ezt gondolják, de milyen érzések vannak bennük. És még hajlamosak vagyunk arra, hogy az érzéseket túldimenzionáljuk, és túl nagy jelentőséget tulajdonítsunk nekik. Az anyagi világunkban nagyon sokszor szuper jó, hogy van érzés, de nem mindig azok alapján születnek meg a döntések, úgyhogy én legalábbis gyakran tapasztaltam azt. Nem mondom, hogy helyes, nem mondom, hogy nem helyes, csak ez mint tapasztalatot mondom. És lássuk akkor, hogy akik együtt élnek egymással, ők mit éreznek egymás iránt. Tehát az együtt élő társ hogyan érez a középső személy iránt, milyen érzései vannak a középső személy felé. Milyen érzései vannak a társnak a középső személy felé. És a középső személy hogyan érez a vele együtt élő társa iránt.
Hát a társ úgy tűnik, hogy ő egy ilyen nagyon erős függőség, igen, nem jutott eszembe, tehát függőségig menő kapcsolódást érez. Tehát olyan nagyon szerencsésnek érzi az ő kapcsolatukat, vagy ezt az egészet, amit ők együtt kapcsolatnak élnek meg, hogy szinte az már függőség. Tehát el sem tudja képzelni azt, hogy ne ezzel a személlyel legyen, és akkor itt kérnék szépen a hamisságra, hogy erről mit tudhatunk meg a társ részéről. Hát nagyon. És a váratlan örömre is kérek. Nagyon erős ez a nem kapcsolódásnak nevezném, inkább ez már csimpaszkodás ebbe a kapcsolatba. Bocsánat, csak valami nem pozitív töltetű, hanem negatív töltetű megerősítést akartam érzékeltetni, tehát, hogy itt a függőség, és a szomorúságában is, tehát, hogy ez egy ilyen ellentmondásos kapcsolat, pontosan ezért, mert hogy nem teljesen tiszta és nem teljesen örömteli, de a szomorúságát is úgy éli meg, hogy legalább van, és milyen szerencse, hogy van. És a férfi részéről pedig, vagyis hát a középső személy részéről, akit ugye férfival jelölünk, őt viszont úgy látom, hogy őt a szava köti. És ez lehet, hogy egy hivatalos helyen tett ígéret, például elköteleződés, tehát házasságkötés esetén, de lehetséges, hogy csak amit a másik személynek ígért, és ezt az ígéretét ő nagyon komolyan veszi, és akkor kérnék szépen a lelkészre, hogy mit érez, és a levélre is kérek. Az előbbi gondolatmenetet erősíti meg ez, hogy itt nem csak, hogy ígéretet tett, hanem ő valóban úgy érzi, hogy neki ez a kapcsolat, ez az, amit élnie kell. És valószínűleg és hogy akkor miért van neki más valaki? Hát azért, mert ezekkel az ellentétes életfeladatokkal született, hogy ebben kell megoldást, egyensúlyt, harmóniát találnia, illetve legyőznie saját magát. Például, hogyha az a dominánsabb feladata, hogy ilyen kicsapongó természetének kell ellent mondania és megtartania a családi köteléket, akkor ezek mint próbatételek jelennek meg az életében, az ilyen kapcsolatok, és időről időre rá kell ébrednie addig, ameddig ő véglegesen el nem határozza magát emellett a együtt vagy elkötelezett kapcsolat mellett. És pont ennek a fordítottja is lehet, de ezt személyesből lehet igazából megtudni, hogy hol, kinél melyik az, amelyik, és mind a kettő, tehát a középső személy és a párjának a külön-külön személyes elemzéséből lehet erre jobban rálátni, vagy következtetni, de minden esetre valószínűleg van nekik ilyen nagyon komoly együttes feladatuk, mert ugye a társánál is azt láttuk, hogy már függőség szinten kapaszkodik bele,
Ami lehetséges például, és láttam már ilyet, hogy ő például azért kapaszkodik bele, mert neki az a feladata, mert neki mondjuk meg kellene tanulni úgy elengedni ezt a párját, hogy ne akarja uralni, viszont a kapcsolatot pedig megtartsa közöttük. Tehát ezek mind egyéni életfeladatok, és ezek a lapok utalhatnak egy ilyen szituációra is, hogy ilyenben vannak, akiknek itt látom az energiáját. És akkor megnézzük azt a párost, hogy ők mit éreznek egymás iránt, akik nem élnek együtt. Lássuk, hogy ők, a középső személy hogyan érez a harmadik fél iránt. És a harmadik fél hogyan érez a középső személy iránt. A középső személy úgy gondolja, hogy itt valami olyan sors beavatkozás történt, aminek úgy meg kellett történnie, de akkor megkérdezzük, hogy az utazás is mit jelent, mármint, hogy miért kellett megtörténnie ennek az ő találkozásuknak. És a állandóságra is kérek. Egyes esetekben azt érzékelem, hogy ő neki azért jött az életébe ez a kapcsolat, hogy kezdje értékelni a másikat, tehát rádöbbenjen, hogyha mondjuk ez az első ilyen kiruccanása, akkor rádöbbenjen arra, hogy az ő elkötelezett kapcsolata az valójában milyen értékes, illetve hogy ott ő mit ígért. És milyen érdekes, ha megnézitek, abban a kapcsolatban úgy jön ki, hogy ház és állandóság, itt pedig állandóság és ház, tehát fordítva. Tehát, hogy ezért mondom, hogy itt neki ennek a kapcsolatnak a megtapasztalásával ő neki valamire rá kellett ébrednie a másikkal kapcsolatosan. Lehetséges, hogy arra, hogy ott hogyan viselkedett, hogy ott nem volt őszinte, hogy ott hogyan élte meg az életét, illetve arra, hogy ott ígéretet tett, és ez az ígéret ott nagyon is köti. És itt nagyon látom ennek a tükrözését annak a másik kapcsolatnak, tehát itt a harmadik fél felé ezek az érzések, tehát a harmadik fél tükrözi neki azt, amit a másikban meg kellene magából látnia, csak nem látta meg. Hogy itt most meglátja-e vagy sem, ezt nem garantált, de meg kellene, tehát azért jött az életébe. És a harmadik fél pedig a középső személlyel kapcsolatosan úgy érzi, hogy a sors akadályokat gördít eléjük, és ezek az akadályok, ezek hát nagyon nehezek. És akkor erre kérnék szépen az ellenségre, hogy milyen akadályok lehetnek, illetve mit érez ez a harmadik személy. És a szerencsére is kérek. Úgy tűnik, hogy itt a harmadik fél nem teljesen azt látja, amit
ami a valóság, hanem lehet, hogy mondjuk így a középső személy, mint ahogy az előbb is láttuk, nem teljesen az igazat mondja el a másik kapcsolatáról, illetve nem szándékosan csapja be a harmadik felet, hanem azért, mert ő sem látja tisztán, hanem ennek a tükrében kellene neki meglátnia a másik kapcsolatát, és valószínűleg kezdi meglátni, azért is próbálja ott, vagyis hát azért is van ott ezek az érzések és gondolatok, itt pedig a tükröződését látja. Viszont a harmadik fél, ő nem látja ezt így, nem így látja, hanem azt gondolja, hogy ott a másik kapcsolatban a gyerekek, esetleg a leuralás az, ami őt ott tartja, vagy az egyéb dolgok, és ő egyébként pedig úgy gondolja, hogy nagyon jól el vannak együtt, ami igaz is bizonyos szinten, de mégis azt látom, hogy ő nem látja a teljes igazságot, hogy mit tükröző a férfi, vagy hát a középső személynek. És igazából a hármas kapcsolódások leginkább így a tükrözések miatt alakulnak ki, hogy mindkét fél, tehát nem csak a középső személy, vagyis mind a három személy lássa már meg azokat a kulcspontokat, kulcsmomentumokat az életben, amire most éppen szükségük volna. És úgy látom, hogy a középső személy látja, a másik két fél pedig nem, vagy legalábbis a lapok nem mutatják, és azt nem azt jelenti, hogy nem látják, csak hogy nem azt mutatják a lapok. Az egyik fél az mérhetetlenül ragaszkodik, a másik pedig hát valószínűleg azt hiszi, amit a középső személytől lát, illetve amit neki a középső személy magából visszatükröz. Tehát lehet, hogy ez a harmadik személy, harmadik fél egy nagyon jó hiszemű, elhiszi, még nem találkozott ilyen kellemes, udvarlós személlyel, mint a középső személy, aki meglátja az ő szép és jó énjét, akit ő eddig nem mutatott meg, és ez egyfajta fátylat húz a szeme elé, és nem akarja onnantól kezdve a többi dolgot látni. De van itt azért más, tehát a háttérben azért más dolgok látszanak, és ezt mutatják a lapok. És akkor megnézzük azt, hogy akkor hogyan alakulnak ezek a kapcsolatok a következő egy-két hétben. Megnézzük, hogy hogyan alakulnak a kapcsolatok a következő egy-két hétben. Először, akik együtt élnek, az ő kapcsolatuk hogyan alakul a következő egy-két hetes időszakban. Lássuk, hogy a együtt élő párosnak a kapcsolata hogyan alakul a következő egy-két hetes időszakban. 2 kérnék a nő részéről, tehát a társ részéről, és 2 a középső személy részéről. A kapcsolat jellegére vonatkozóan, hogy hogyan alakul. És itt az látszik, hogy valami ilyen vágyakozás van itt a társban, és már szinte beteges méreteket ölt ez a vágyakozás, de akkor lássuk, hogy mit tudhatunk meg erről bővebben. A vágyra kérnék szépen. Jó. A vágyra kérek, hogy mi ez itt, és a betegségre is. Nem nagyon fog változni az az elképzelése ennek a társnak, hogy a
a párja becsapja őt és hazudik a harmadik féllel kapcsolatosan. Körül, a féltékenység körül járnak a gondolatai újra és újra, és egyes esetekben lehet, hogy azt az eszközt veti be, hogy megtagadja a testi közeledést, megtagadja a másiktól, hogy ezzel büntetni akarja. Ha itt vagy és nézed, akkor, és tényleg szeretnél javítani a helyzeteden, akkor keresd meg egyénileg nyugodtan. Én nagyon szívesen elmondom, hogy egy ilyen szituációban, főleg így, hogyha a középső személy részéről ennyire látszik, hogy ő ide szeretne tartozni, akkor ez a magatartás, ez nem biztos, hogy célra vezető abból a szempontból, hogy együtt maradjon ez a pár. Jó, akkor megnézzük, hogy a középső személy részéről hogyan alakul ez a kapcsolat. Nem akar tudomást venni arról, ami történik itt valójában. Reménykedik valamilyen pozitív fordulatban, de akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg a váratlan örömről. És az özvegyemberre is kérnék szépen. Hát, kitart ő. Ő hűségesen kitart az ígérete mellett, érdekes. És akkor itt megint megerősítem azt, tehát hogyha a társ is nézi ezt a videót, akkor ilyen esetben nagyon nagy szereped van abban, hogy ez a kapcsolat, ez hogyan lehet megváltoztatni. Hogyha mind a kettő részéről ennyire nagy az akarás ennek a kapcsolatnak a megtartása ügyében, már pedig úgy tűnik, hogy itt a középső személy is nagyon szeretné, bár az érzelmeivel viaskodik. Itt a legjobb lenne, hogyha mind a kettő elkezdene ezen dolgozni, de a viaskodása, érzelmeivel való viaskodása ellenére nagyon hűségesen az ígérete, a fogadalma mellett van, és megtartja továbbra is. Ez lesz, ami őt motiválja, és így tartja ebben a kapcsolatban. És akkor a másik oldalt megnézzük, hogy akik nincsenek együtt, ott a középső személy részéről hogyan alakul az a kapcsolat a következő 1-2 hétben. Középső személy részéről kérek 2 lapot, és a harmadik fél részéről is kérek 2, hogy hogyan alakul. Hát úgy tűnik, hogy a középső személy egy kicsit hátrahúzódik ebből a kapcsolatból, kicsit távolságot tart, mert itt is megjelenik az, hogy magába fordul, befelé fordul. Lehetséges, hogy ugye, amit az előbb láttunk, hogy ez a kapcsolat egy rávilágított a másik kapcsolatának az előnyeire, vagy az ottani kötelességeire. Minden esetre egy tükröt tartott neki, és most ő ezt fel szeretné dolgozni, hogy mit látott abban a tükörben, és akkor megkérdezzük, hogy mit látott, mit tudhatunk meg. Itt az özvegyemberre kérek először, mit tudhatott meg ő ebből a tükörből. És a katonatisztre is kérek szépen, hogy mi az, ami a távolságot adja. Egyrészt nem akart már, nem szereti ezt a titkolózást, nem szereti a titkolózással járó feszültséget, problémákat. Ugyanakkor azt gondolja, hogy van valamilyen remény,
arra, hogy ez itt, ez a kapcsolat, ez valahogyan pozitív irányba alakul. És reménykedik benne, hogy valami jól alakul, de valójában ő maga sem tudja, hogy hogyan. Még nem tart itt, azt hiszem, hogy ő megértse azt, amit mi most itt a lapokból látunk. Kicsit önző is lehet ez, bár hogyha ő távolságot tart, és nem közeledik a harmadik félhez, akkor nem önző igazából ez az ember, mert akkor inkább mondanám tisztességesnek, tehát hogy addig, ameddig ő gondolkodik és bizonytalan, addig ezt szünetelteti ezt a másik kapcsolatot, és úgymond otthon próbál rendet teremteni magában és a kapcsolatban. És ez látszik most itt. Még a harmadik fél részéről nem az látszik, és akkor rákérdezek, hogy a hamisság, arról mit tudhatunk meg most itt. Mi ez a hamisság? Nagyon érdekes, ez most már harmadszor vagy negyedszer jött ki ugyanilyen sorrendben ebben a kirakásban, és kétszer nála, és akkor a levélre is kérnék szépen. Tehát a harmadik fél, ő a hamis ígéretek miatt problémázik tulajdonképpen, hogy ő neki úgymond kezd feltűnni, hogy nem úgy vannak a dolgok, ahogyan azt a férfi vagy a középső személy ígérte, nem úgy alakulnak, nem az történik, valami változás van, nem tudja, hogy micsoda van, ezért elkezdi okolni mondjuk az együtt élő társat, tehát a másik felet okolja, és egyébként pedig azon gondolkodik, hogy milyen jól vannak ők, mármint a középső személlyel, ők milyen jól ki tudnak jönni. És itt megint arra hívnám fel a figyelmet, hogy van egy fátyol, itt valahol én így látom, bocsánat, nem tudom ezt másképp elmondani, tehát látok itt egy olyan fájtlat, ami mögött csak körvonalak látszódnak, és nem a tiszta kép, és úgy látom, hogy a harmadik személy, legalábbis a lelki személyem előtt én nekem így jön most, hogy a harmadik személy ezt a körvonalakat látja, és nem a tiszta képet, és ezért én úgy gondolom, hogy ő, és nem negatívan mondanám, hogy meg van vezetve, de ő most nem a főszereplője ennek a hármas kapcsolódásnak, akkor így mondom. Még mindig a harmadik személy, vagy a középső személy a főszereplő, ő az úgy látom, akinek ebből őrült nagy tanulás van, ez mind az ő feladatait, és látszik, hogy összekapcsolódnak. Neki is van tanulnivalója bőséggel, és neki is van, hogy lehetséges, és most ezt kaptam, hogy lehetséges, hogy a harmadik félnek rá kellene arra ébrednie, hogy egy ilyen kapcsolat mit tanít neki, mi az, amiért ő egy ilyen kapcsolatba belemegy, mi az, amiért fenntartja, mit remél tőle, miért gondolja, hogy ő csak egy ilyen harmadik személynek való, tehát hogy ő nem ér többet, hogy ő első számú párja legyen egy társnak. Szóval ezek a kérdések azok, amik a függöny ezt nem mutatja meg neki, és ő neki is lehet, hogy ezeken érdemes lenne gondolkodni, mert, mint az előbb mondtam, az érzések azok egy dolog,
és le lehet érni 20-30-40 évet is, hogy az érzéseken kívül semmi más nem fog történni, de hogy ki mit vállal be ezért cserébe, az mindenkinek a saját döntése, és talán most pont erre hívják fel a figyelmet, hogy mindenki a saját döntése szerint éli az életét, és az, hogy jól vagy rosszul, haraggal, vagy szeretettel, örömmel, vagy sírással, ez is ennek a döntésnek a következménye. Én minden esetre köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek. Köszönöm, hogyha megírjátok a véleményeteket, megosztjátok a videót, vagy lájkoljátok, ha tetszett. Esetleg, ha nem vagytok feliratkozva, akkor kérlek iratkozzatok fel, és ha bármiben segíthetek, akkor a lenti elérhetőségen tudtok megtalálni, és mindenkinek kívánok rengeteg erőt ahhoz, hogy feltegye magának a kérdéseket, és meg is válaszolja őket úgy, ahogyan az őszintén van. És az időhúzása helyett mondjuk döntse el a dolgait, mert ez a lényeg benne. Minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!